Akinek V2-es régebbi Ducatia van, főleg, hogyha nagyobbik, ilyen 900 000 köbcenti körüli motorral van szerelve, az biztos, hogy találkozott már ezzel a jelenséggel, hogy amikor hidegebb az idő, akkor egyszerűen vagy nem elég erősen, vagy egyáltalán nem hajlandó forgatni az indító motor, és ezért a motor nem indul el. Én sajnos nálam is előjött ez a probléma, nálam 2 éve van ez a motor, és amikor megvettem, már akkor is az első télen is észrevettem, hogy télen sokkal nehezebben indul. Azóta meg sajnos olyan a garázsom, hogy nem fűtött, és ráadásul át is járja a szél, és ezért a motoron lecsapódik a pára, és könnyen el tudom képzelni, hogy a vezeték csatlakozások, vezetékvégek is valamennyire korrodálódtak, és valószínűleg még az a valamennyi áramátvivő képesség is lecsökkent, és egyszerűen nem jut elég áram az indító motorhoz, ahhoz, hogy az kellőképpen át tudja forgatni ezt a hidegben, ezt a nagy kéthengeres motort. Egyébként ilyen esetben lehetne azt is gondolni, hogy lehet, hogy a gyertyával, vagy az üzemanyagellátással, vagy a nem tudom én mivel van a probléma, de az a helyzet, hogy többször próbáltam már, hogy idehoztam egy 100 amperórás nagy aksit, rátettem, és abban a pillanatban ugye annak van akkora árama, hogy az esetleges rosszabb érintkezések mellett is bőven adott annyit, amennyit kellett, és így azonnal forgat, és első fordulatra elindul. Tehát valójában egyszerűen nem mással van a probléma, hanem azzal, hogy nem jut elég áram az indító motorhoz. A neten keresgélve több javaslatot is lehet találni ennek a problémának a megoldására, hiszen ez nagyon gyakori ezeknél a motoroknál. Arról van szó, hogy egyszerűen sajnos 20 éve, amikor ezt a motort tervezték, illetve gyártották, alulméretezték az akkumulátor és az önindító közötti vezetékeket, és amikor ilyen hidegben nehezebb szituáció van, nehezebb dolga van az önindítónak, akkor egyszerűen nem kap elég áramot. Erre többféle megoldási javaslat is kering a neten. A leggyakrabban az jön elő, hogy hát le kell cserélni az akut egy legjobb minőségűre és a lehető legnagyobb indítóáramúra, de hát ugye azért ez egy kisméretű motor akku, valamennyit fejlődött az akkutechnológia az elmúlt 20-25 évben, tehát valamivel magasabb maximális indítóáramú akkut lehet venni, mint amilyen 20 éve ebbe gyárilag lehetett. De valójában annyival nem magasabb, hogy ez megoldja a problémát, meg egyébként is az valójában az alap problémát nem oldja meg, csak tüneti kezelés lehet. Ezen kívül az sem egy hátrányos dolog, ha néhány évente szétszeded, leveszed a kábelsarokat, és megcsiszolod, megtisztítod őket, hogy az esetleges felületi korróziót eltávolítva újra tökéletes legyen mindenhol az elektromos csatlakozás. Ezzel is egy picit lehet javítani az önindító áramellátásán, de annyit nem, hogy ez ténylegesen megoldja a problémát, és ahogy az előbb is mondtam, ez valójában a lényeget, a valódi problémát nem kezeli. De hát természetesen, hogyha egy probléma sok típus, sok példányánál fennáll, akkor arra az utángyártóipar is reagál, és nyilvánvalóan erre a kérdésre is született már megoldás. A neten több gyártónál lehet találni olyan utángyártott kábelkészleteket, ami jobb minőségű és nagyobb keresztmetszetű kábeleket tartalmaz, és ezzel elősegíti, hogy az akkuból az önindítóhoz eljusson a megfelelő árammennyiség a feszültségesés vagy nélkül, vagy jóval kisebb feszültségeséssel. És hát én is a neten keresgélve találtam rá az Exact Start nevezetű kis vállalkozásra. Szerintem ez lehet, hogy egy egyfős cég, vagy valami kis manufaktúra. Minden esetre Angliában vannak, és gyakorlatilag az összes Ducati típushoz típus specifikusan gyártanak ilyen kábelszetteket, jobb minőségű vezetékből, meg
jobb kábelsarukkal, mint amilyen az eredeti. Van saját honlapjuk is, de ott azt írják, hogy ha az Egyesült Királyságon kívülről rendelsz, akkor érdemes az eBay-es oldalukon megvenni, mert akkor ott automatikusan már a vámot meg az áfát is bele kalkulálja a rendszer, és hát ez így is történt, én az eBay-en vettem meg. Hát olcsó nem volt, ugyanis körülbelül 50 000 forintról beszélünk, de nézd meg, egyrészt teljesen korrekt, képes, konkrétan az adott típushoz való beszerelési útmutató van. Az én motorom az egy 2003-ban gyártott Multistrada 1000 DS, és ez a kábelszett, ez konkrétan ehhez a típushoz való, és maga az útmutató is konkrétan ezt a típust ábrázolja, tehát pontosan ennek a beszerelését azt is típus specifikusan küldik az adott kábelszethez, mármint az útmutatót, és akkor itt van, nézd meg a szett. Én azért ezt választottam, több gyártónál is találtam ehhez a típushoz is kábelszettet, mert nagyon baromi szimpatikus volt az, hogy egyrészt nem csak magát a 3 kábelt tartalmazza, de nézd meg, teljesen úgy elkészítve pontosan olyan hozba, hogy az ehhez a motorhoz és ennek az alkatrészeihez illeszkedjen. Látod, itt ez a 2 saru is pontosan úgy van kiképezve, olyan szögbe van meghajlítva, hogy az pont oda illeszkedjen majd, legalábbis remélem, hogy így lesz. És ez mindegyik ilyen, hanem még ilyen kis tartozékkészletet is adtak hozzá, nézd meg, van benne 2 darab ilyen rézanya az összeszereléshez, van benne ilyen alkoholos törlőkendő, meg ilyen kis finom csiszolópapír az érintkezések megtisztításához, meg még egy ilyen, azt mondja, dielectric compound, tehát egyfajta ilyen szilikonos zselé, ami a megtisztított érintkezési felületeknek a korrózió állóságát fogja javítani, meg az elektromos érintkezést is fogja javítani, tehát hogy ezek tényleg mindenre gondoltak, egy ilyen nagyon korrekt kis készletet állítottak össze, mondom, 50 000 forintos nagyságrend, nem kevés. Nyilván, hogyha valakinek megvan hozzá a kellő szerszámozottsága, tehát például egy olyan prés szerszám, amivel ezeket a nagy átmérőjű ilyen kábelsarukat rá lehet préselni a kábelre, meg be tud szerezni normális minőségű kábeleket, akkor meg lehet csinálni tulajdonképpen saját gyártmányba is, és nyilván úgy olcsóbbra fog kijönni, de hát nyilván akkor ahhoz egyébként ki kell kísérletezni a megfelelő kábelhosszokat, meg mindenfélét, ez meg elvileg tuti, úgyhogy nekem nincsen sajnos ilyen présszerszámom, valójában ez volt a legfőbb ok, ami miatt úgy döntöttem, hogy megveszem ezt a előre elkészített készletet. A lényeg, hogy ezt fogom beszerelni, és baromira remélem, hogy ez meg fogja oldani a problémámat. Ezen a motoron itt elől egy ilyen műanyag burkolat alatt található az akku, meg az egyéb biztosítékok, meg egyéb elektromos cuccok, illetve hát csak egy műanyag burkolat lenne itt, ha nem veszítettem volna útközben úgy, ráadásul, hogy észre se vettem, hogy elhagytam, pedig hát egy ilyen elég nagy műanyag burkolatról van szó. Egyébként mellesleg itt kérnék mindenkit, hogyha esetleg van valaki köztetek, akinek van ilyen baloldali műanyag burkolata eladó, az se baj, ha nem piros, akkor írjon nekem, illetve ha olyan van köztetek, aki foglalkozik ennek a készítésével, akár üvegszálas anyagból, vagy ilyesmiből, akkor írjon nekem, mert szükségem lenne egy ilyen burkolatra. Azt köszönöm szépen, tudom, hogy az OM Parts-on lehet rendelni, de azért az a gyári új alkatrésznek a 160 000 forintos ára az olyan, amiről én úgy gondolom egyelőre, hogy hát azt köszönöm, nem kérem. Na mindegy, a lényeg, hogy tulajdonképpen most még előnyös is a számunkra, hogy elveszítettem ezt a burkolatot, hiszen most nem kell leszerelni, hanem egyből hozzáférünk az akkuhoz. És hát ugye itt kell kezdenünk a szerelést, itt van az egyik kábel, amit le kell cserélni, itt van ez a másik, ami ide megy az indító reléhez, és a harmadik pedig, ami innen a relétől megy le az önindítóhoz. Azt írja a használati útmutatóba ennek a kábelkészletnek a készítője, hogy úgy is lehet használni, hogy meghagyod a gyári kábeleket, és ezt úgymond fölé még pluszban beszereled, hogyha elfér. Igazság szerint
még akár az se kizárt, hogy ezt érdemes lenne, hiszen tulajdonképpen mit árthat, hogyha pluszban ott van. Az a kérdés, hogy a csavarok elég hosszúak-e ahhoz például, hogy ezt így oda lehessen szerelni, hogy ezek itt egymáson legyenek. Megnézzük. Most minden esetre, mert látod, itt van egy ilyen kuszaság is, ugyanis a CarPuride Android Auto képes ilyen navigációs cuccnak az árama is innen megy, meg ide be van kötve. A túloldalon a kesztyűtartóban van egy szivargyújtó csatlakozó is, amit én utólag szereltem be, azoknak a vezetékei is itt mennek, és itt van egy ilyen kis kuszaság, de most minden esetre itt leszedem, kibontom a dolgokat, leszedem minden az indító reléről is, és akkor aztán utána meglátjuk, hogy fér ide. Aha. Ez olyan, hogy innen a negatív pólusról megy ide befelé máshova is egy vezeték, nem csak le az önindítóhoz. Tehát ez alapból egy olyan kábelezés, ahol muszáj lesz meghagyni a gyári kábeleket is a helyükön, mert hogy máshova is megy innen áram, ez itt eloszlik, és ebben pedig csak ilyen egy vezetékes maga ez a testkábel, amit ide a henger mögé kell majd valahova oda letestelni. Tehát ebben az esetben mindenképpen meg kell hagyni a gyári kábelezést, tehát az olyan szempontból egyszerűbb, hogy nem kell kiszerelni, hanem csak mellé még beszerelni ezt, meg egyébként azt is mondja az útmutató, majd ezt is mutatni fogom, hogy minden érintkezést meg kell tisztítani, finom csiszolópapírral meg kell csiszolni, meg azzal a hozzáadott géllel be kell kenni, ami egyrészt majd megakadályozza a korróziót, meg segíti az elektromos érintkezést. Azt azért nézd meg, itt mutatom, hogy itt az indítórelére rájövő vezetéknek a sarúja mennyire vékony, egy ilyen kis, nem is tudom, fél milliméter se, és akkor ugye itt van az új, látod? Hogy itt mennyivel komolyabb anyagvastagság van. Na, most a lényeg, hogy ezt az új vezetékdarabot ide az aksitól, ide ennek az indítórelének a csatlakozásához levezessem, ezt itt átdobom. Várjál, hogyan jön az ide. És akkor mondjuk így alá megy. És ez meg így mondjuk ide felé. A következő ez a testkábel, ami innen megy valahova ide a henger mellé. Na most ahhoz, hogy ide hozzáférjek ezektől az olajcsövektől, meg a vezetékektől, ezeket az ilyen tartó
vigyókat itt le kell szedni, de egyébként az meg sosem árt, hogyha az ilyen szerelés előtt egy kis féktisztítóval az ilyen csavaroknak a környékét megtisztítja az ember, hogy ne menjen be, ne kerüljön be kosz oda, ahova nem kellene. Na figyelj, mutatom, hogy hol van letestelve a motorblokkon. Figyelj, ráközelítek. Itt. Ez a csavar. Na most pofán is nyomtam magam a féktisztítóval. Na, egy ilyen hosszabb nyeri vigyóval. 8-as csavar egyébként. Na, és itt van a gyári vezetékvég. Ugye? Csiszi. Ja, és a már szakadt zoknikat sose dobd el. Ilyen célra nagyon jó. Itt van az idevaló kábel. Ezt valahogy itt párhuzamosan ezzel le kell dugni. De látod, ennek a végén ráadásul van ilyen kopak, ennek meg itt most nem volt. Lehet, hogy kellett volna egyébként. Azt mondja a használati útmutató, hogy ezt az ilyen gumivédő pipát, ezt itt akkor, amikor úgy szereled be a kábelt, hogy meghagyod a gyári eredetit is, akkor itt be kell vágni, itt ki kell vágni belőle egy darabot, hogy ott a gyári kábel elférjen. Hoppá. Itt. Na, 5 perccel később sikerült beleraknom úgy a csavart, hogy mind a kettő kábelnek a saruján keresztül megy. Úgyhogy most meghúzom. Na. Az meg hol van? Most meg a 8-as kulcs. Jó, és akkor most még itt valahogy ehhez már ilyen nőgyógyász kezek kellenek. A lényeg, hogy most meg kellene próbálni ezt a gumi pipát lehúzni oda. Ja, hát itt nem tudom, egyszerűen nem tudom megmutatni a képen, ott van bent. Sikerült ráhozni ezt a gumipipát is. És ugye most jön a harmadik kábeldarab, ami pedig innen a gyújtás erelétől megy a túloldalon lévő önindítóig. Innen már leszettem a csavart, és ezt a csatlakozót megcsiszoltam, meg ott a csavart is, és a túloldalon pedig itt van lent
Ez önindító, ez a kerek, és ott van az alján rajta a csavar. Ott van, azon is volt egy ilyen gumi védőpipa, de ennek ellenére látszik, már meglazítottam a csavart, de látszik, hogy mennyire dzsuvás, úgyhogy valószínűleg itt volt egyébként az egyik gócpont, hogy itt nem volt igazán jó az érintkezés, mert ide föl, tehát ugye ez itt alul van a motor alatt, ide felveri az első kerék a csapadékvizet, meg a sarat, és hiába volt ott az a védőburkolat, valamennyi bejutott, és ott dzsuvás, úgyhogy itt most igazán jól meg kell tisztítani. Nos, amint hallhattátok, hát óriási a különbség a kezdetekhez képest, hiszen akkor egyáltalán meg se forgatta az önindító a motort, most pedig első gombnyomásra tökéletesen forgatta és el is indította. Szóval én teljesen elégedett vagyok ezzel a cuccal, azzal együtt, hogy ahogy mondtam, 50 000 forintba került. Ezt mindenki döntse el, hogy ez sok-e vagy kevés, minden esetre én baromira elégedett vagyok vele, hiszen megoldottam egy problémáját ennek a motornak, amit egyébként nagyon szeretek, most már csak azt kell megoldanom, hogy ide szerezzek egy ilyen műanyag burkolatot, szóval ahogy már mondtam, hogyha neked esetleg van eladó, akkor keresd meg, vagy tudsz nekem csinálni egy nagyjából hasonló alakút ide, hogy a műszakin átmenjen, akkor is írj rám. Remélem, hogy hasznos volt ez a videó a számotokra, hogyha V2-es Ducatitok van és indítási nehézségetek, akkor szerintem hasznos volt. Nyomjatok egy lájkot a videó alatt, hogy másokhoz is eljuthasson, és iratkozz fel, ha még nem vagy, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!